the divine couple. Hogy Today az we istenségek have to felé tiszta cover szívvel a very fordulhassak. important topic, Ma sok fontos and témát this említünk is the majd. first main topic of the Srimad Bhagavatam, or the Bhagavad Puran, which is the primary creation. But before starting our journey in Mielőtt this elkezdjük ezt az ancient utazást, topic, ebben eternal az topic, let's ősi discuss a témában, little a bit Bhagavatam témájában about our present condition. kicsit beszéljünk a In jelenlegi our helyzetünkről. life, as spiritual Az életünk searchers, során we try to understand the world, meg kell the értsük life, the a világot, az conditions életet, that's a us. feltételeinket, And in order to understand it properly, és need hogy helyesen some ezt support. megérthessük, What kind of support is available for human beings mi az, in general? ami ebben segít nekünk. The sages say there are three main A szentek azt mondják, supports in the spiritual search for humanity. 3 fő segítsége van az One embernek is ebben the a keresésben. the Az egyik a sacred hagyomány, tradition. a szent hagyomány. And usually a tradition is a very long-standing process. A ami tradition, egy therefore, is régóta not so quick régről to származó act, hagyomány, not so ami quick to change, lassan reagál, but lassan very steady. változik, nagyon állandó, Very steady and preserves the truth that is contained in this tradition. és The megőrzi other azt a means tudást, for humanity in general, for the spiritual search, is the intellect. az intellektus Human az, beings are intelligent beings, az and emberi this is also a gift of God forma for humanity to understand better. intelligens. For the És ez last segít, hogy few az ember hundred years, nagyobb megértésre jusson. humanity has been using primarily Az this emberiség instrument to understand what is what. elsősorban ezt az eszközt We live használta, in an hogy megértse a intellectual világot. age for the last 500 years. Az utóbbi 500 And we évben can see egy the intellektuális results korszakban and vagyunk, also the és látjuk ennek az limitations of eredményét. our intellectual capacity. Knowledge, science is very important, A tudomány, but it's not a a tudás complete, nagyon it's not a fontos, final de ez nem egy instrument végső, to tökéletes approach eszköz, nem the teljes, divine truths, the amikor divine az reality. isteni igazságokat szeretnénk megérteni. The third instrument for humans A harmadik to eszköze az find their embereknek, way and to understand hogy the megtalálják az world around útjukat, them és felfedezzék is a the világot. intuition. Az pedig az Intuition intuíció. is very different from the intellectual approach, and we can say az intuíció az nagyon intuition is a különbözik very az delicate intellektuális instrument. megértéstől. Practically, Az everybody intuíció egy nagyon has finom műszer, this amivel mindenki intuitive rendelkezik, capacity, but in most of the cases, de a legtöbb it is esetben very underdeveloped. nagyon alulfejlett They say az that emberben. previously Azt humans mondják, hogy korábban were more az emberek sokkal able to use this inkább capacity, képesek voltak használni az this intuíciójukat, intuitive capacity, because with this intuition we can connect to mert a ezzel az finer, a intuícióval deeper, a more subtle platform of kapcsolódhatunk reality. egy végső finomabb Today, practically we can say that the intuitive manapság capacity mondhatjuk of human beings is gyakorlatilag, more or less blocked. Very hogy weak. szinte We az are emberekben very le weak. van zárva ez a képesség, az intuíció. Intuitive platform, of course you can develop. Természetesen ez But fejleszthető. as we are not very familiar with this intuition, De mivel nem is nagyon we cannot ismerjük az properly use intuíciót, this instrument, ezért nehezen is therefore használjuk, the results are questionable. és So az eredmény we see megkérdőjelezhető emiatt. the limitations Tehát of látjátok, this hogy intuitive capacity. hogy ennek az We can intuíció observe the kapacitásnak limits and the a behatároltsága problems that are created by the
intellectual capacity. Therefore, our attention is focused today on the tradition. Tradition that has a long past, and therefore it's got a bright future as well. India has preserved the sacred tradition in a very substantial, very living manner. Let's first examine a little bit the elements and the different aspects of this sacred tradition. A szent hagyománynak. Or simply we can ask why we take Bhagavatam, why we take Srimad Bhagavatam hogy miért a Srimad Bhagavatamot vesszük elő, mint az inspirációnak egy fő forrását. Actually, 3 ways to achieve perfection or to act on a perfect level. Gurudev explained very nicely that these 3 ways, the first is the Vedic way. The Vedic way of perfection hogy van 3-féle mód. A védikus út az első. You are born perfect. You are born perfect. You have all the qualifications of a perfect lifestyle. Minden lehetőségünk megvan arra, hogy tökéletes életet éljünk, to accomplish this human journey, és hogy bevégezzük az emberi hivatást. Practically with all the advantages. If we examine ourselves and if we examine today's conditions, hardly we can say that we belong to this category, to the Vedic type of perfection. You come perfect, you stay perfect, and you live in perfection. Tökéletesen él, és tökéletesen hagyja ezt a világot. A második kategória, path leading to perfection is the tantric way. Vezet. Tantra in a positive sense, because tantra practically means action. A tantra gyakorlatilag azt jelenti, hogy cselekvés. If we follow a discipline, we follow tantra. If you follow Vaisnava Tantra is also there because it contains all the discipline, all the rules and regulations mind azokat a szabályozó elveket, required from the practicing Vaishnavas. So Tantra in that sense means practice. Tantra ebben az értelemben gyakorlatot jelent. And what is the way to perfection in practice? Útja gyakorlatban. You are not born with perfect qualities, az, hogy az ember nem tökéletes képességekkel vagy tulajdonságokkal rendelkezik, de a gyakorlattal ezt tökéletesítheti. So again, if we tehát újból, observe ourselves, ha megvizsgáljuk magunkat, even if we try to follow még akkor is, hogyha az ember igyekszik követni egyfajta szigorú, rendszerezett életet, necessary for us. Austerities, knowledge, renunciation, very strict cultivation is part of this way. By this you can achieve perfect qualities, but again we can see that ha közvet az ember, akkor ezzel elérhető tökéletesség. Practical today. De ez nem annyira praktikus a mai korban. The third way of perfection is the Bhagavata way. A tökéletességnek a harmadik módja a Bhagavat útja, vagy a Bhagavat típusú a lelki gyakorlat. Mi ez? This means you are not born with perfect qualities. Hogy nem születtünk tökéletes tulajdonságokkal, rules and following practice, szabályok követésével nem tudjuk elérni a tökéletességet, de egyáltalán szertehetünk a szükséges tulajdonságokra. Everybody is invited. És azt hiszem, hogy ebben az iskolában mindenki bebocsájtást nyer. Cannot achieve perfect qualities, nem rendelkezünk jó tulajdonságokkal,
mercy is extended nem tudjuk helyesen végezni a gyakorlatokat, so de a therefore we can say that ezért mondhatjuk, sacred tradition, hogy a the szent Bhagavad hagyomány, school is very much a Bhagavata connected to the Bhagavad Purana, az nagyon is because kapcsolódik this a Bhagavata Puránához. this practice, this spiritual way, the Puranas, the ancient stories has preserved az ősi történetek megőrizték this approach to divinity. Ezt a fajta megközelítést. So we belong to the Bhagavad school of spiritualists, tehát and a Bhagavatam iskolához tartozunk mi is, és emiatt a tanulmányainknak a fő tárgya a Purána szerinti élet. In India, the different types and different layers of revelation are classified in the Vedas, in the Brahmanas, Aranyakas, as books, as different genres of spiritual és más egyéb könyvekben studies. And there are also the Upanishads, and finally the Puranas. És végül a Puránákban van leírva a tökéletesedésnek ez a fajta útja. Revelation, so to say, and the other side is the sacred tradition. So we belong to the sacred tradition, and also the Srimad Bhagavatam belongs to the sacred tradition. So this is one reason why we choose Srimad Bhagavatam as a main source of information for us. But this is not the only source, or not the only reason. Why we rely on the Srimad Bhagavatam so much? There are two more reasons coming from inside the Bhagavatam itself. 2 or 3. 2-3. És ez szintén At a the very beginning, Bhagavatamból the Srimad Bhagavatam declares that Krishna stu Bhagavan Swayam, meaning Krishna is the supreme personality of Godhead. He is God supreme. Therefore, we accept the authority of the Srimad Bhagavatam, declaring who is God supreme. It's very important to find the proper reference. If you want to understand life, if you want to understand the world around you, you need the proper reference. And if we don't know whom, which ideal we want to approach, how shall we achieve the goal? We need to specify the goal. And the Srimad Bhagavatam says, Krishna stu Bhagavan Swayam, Krishna is the supreme personality of Godhead. And there is another reference in the Bhagavatam itself. A Bhagavatamban az is because at the end of the previous yuga, the previous epoch, Krishna has returned to his abode. Krishna visszatért lelki hajlékára, finished his pastimes on this planet és befejezte a földi világban bemutatott tiszteléseit, és ezért today this planet is like abandoned ezért a földünk olyan, mint egy Isten által elhagyott despiritualized. More the material, more the anyagibb, everyday conditions prevails, Kali Yuga. But it is said that Krishna has left the Srimad Bhagavatam here, which is like a literary incarnation or a book incarnation of him, a kind of presence, divine presence. It is very important to have a reference, a source of information that represents the divine presence for us. That it is just like to have God at your home, just like to have Krishna in your temple, in your ashram.
mint hogyha Krishna személyesen ott lenne a templomodban, az asramodban. The presence of the Srimad Bhagavatam, or to give a Srimad Bhagavatam jelenléte, vagy pedig annak odaajándékozása, az egy lelki gyakorlat. So this is a second reason from inside the Bhagavatam, Krishna's to Bhagavan Swayam, and this is a literary incarnation. Amit szintén a Bhagavatam magyaráz el nekünk. But there is a third vagy egy harmadik reason why we appreciate annak, hogy miért ennyire nagyra tartjuk a Bhagavatamot. It describes Krishna's pastimes. Mert ez Krishna tetteléseit írja le. So thoroughly. You can find tons of information. Nagyon sok információt találunk a Bhagavatamban arról, hogy Krishna hogy bánik a baktáival, mik a kezdtelései, mivel tölti az időt, néha általánosabb revealing the truth or subduing the demoniac forces. Hogy például védelmezi az igazságot, vagy a démoni erőket. In the Vrindavan pastimes, where he is associating with his de a vrindávani kezdtelésekben, ahol a baktáival társul, this book is so precious, because it ezeket is megtaláljuk a Bhagavatamban, és épp ezért ez a könyv számunkra oly becses. The actions of the Supreme, ahol how he acts, how láthatjuk, he hogy Isten therefore, hogy again, cselekszik, hogy viselkedik. Bhagavatam is appreciated very highly. Ezért a Srimad Bhagavatamot nagyon about Krishna in different sources. Különféle forrásokból nagyon sokféle információt kaphatunk Krishnáról. And from among the lilas, de a Srimad Bhagavatamban nagyon sokféle kezdtelését olvashatjuk, és különösképpen a rasszikus kezdteléseket. The Bhagavatam declares Krishna is the supreme personality of Godhead. Jelenti, hogy Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége. It declares the sports, másrésztről tells the elmeséli kezdteléseit is, the intimate pastimes, az intim kezdteléseket is, surcharged with ras, amik tele vannak a rasszikus rasszával, ízzel. So therefore, again I say, the Srimad Bhagavatam is so important for us. Újból, hogy a Srimad Bhagavatam ezért is oly fontos számunkra. But what about other references? If we examine the opinion of Srila Jiva Goswami, he also says something about the Srimad Bhagavatam. Let me quote. Ő is kijelenti a Srimad Bhagavatamról, hadd idézzem. Jiva Goswami is the philosopher from the Goswamis. He wrote thousands of pages and discussed the most important theoretical and theological truths of our tradition. So what he says about the Bhagavatam, he says the Srimad Bhagavatam is the fifth Veda. He declares that this is the fifth Veda. And just to quote properly, hogy helyesen idézzem, in our age, it is very difficult to understand a mikorunkban nagyon nehéz megérteni the Vedas, what to speak of following the Vedas, azok követéséről. Those who should have preserved this sacred tradition many times misuse and change, distort the words of the Vedas. Therefore, in the present age, the Puranas are the best purports of the Vedas. The best, the most applicable purports és legjobban alkalmazható tudománya vagy írása. So therefore, if the philosopher in our tradition says a filozófus, amit a tradíció filozófusa azt mondja, is on the Srimad Bhagavatam, hogy a figyelmünket fordítsuk a Srimad Bhagavatam felé, and there is one final reason why we like és van egy utolsó ok, hogy miért annyira Mahaprabhu himself has picked fontosnak tartjuk a Srimad Bhagavatamot, mert ezt magát Mahaprabhu is úgy jelölt meg, mint az információ legjobb forrása. A Srimad Bhagavatam a Védáknak az éreggyümölcse. Why it is so sweet? Miért olyan édes? Because it was
transmitted, it was declared by Shukadev Goswami, and he was picking on the most sweet fruits of Krishna's pastimes. So these are the facts that support our choice, support our appreciation of the Srimad Bhagavatam as the fifth Veda, as the perfect purport and most useful purport of the Vedas, as it declares Krishna's superior position, and also as it declares the legősibb of the Lord. Pozícióba helyezi. So, let's discuss today's topic. Beszéljünk ma arról. Purana, the word itself is very interesting because the first meaning is old, like history. History is old, ancient, traditional. This is what we can say. Purana is a traditional scripture. A Purana egy hagyományos It's a very important source of information. Az információnak egy nagyon fontos forrása, kulturális szempontból, morális, practical, gyakorlati, geographical, földrajzi, even the military background of the times, 1000 years, a harci történelem szempontból is. But most importantly, this is a source book of spiritual reference. Therefore, we appreciate. Referencia. We are not searching for a scientific record of historical data, but we are searching for a spiritual reference. Természetesen történelmi adatok is találhatók benne, de mi leginkább a lelki. Purana also has a different meaning. It's very nice. A Purana jelent mást is. Says, old yet ever fresh. Ősi, de mégis örökké ifjú. Yet ever fresh. Ezt is jelenti a Purana. That means it's a living revelation. Ez azt jelenti, hogy ez egy élő, it is important for us. If you approach the Srimad Bhagavatam properly, ha megközelítjük, ha helyesen közelítjük meg a Srimad Bhagavatamot, through this you can approach the divine couple and Krishna will speak to you. Ezen keresztül meg tudjuk közelíteni pages, through these stories, az isteni párt is, és akkor Krishna a beszélésein keresztül hozzád is beszélni fog. Traditional, but ever fresh, always ősi, hagyományos, mégis mindig that's very important criteria, so that our tradition is not something stale or non-applicable. Nem egy alkalmazhatatlan, vagy egy megkövesedett hagyomány. Proof of a theory is the practice. A teóriának a bizonyítéka a gyakorlat. So, what proves the validity of the Srimad Bhagavatam? That you can practice today. You see the practice. What is given in the traditional book, you can see it living today. And therefore we can join into this tradition. Therefore we can also be a practitioner in the Bhagavata school. So I think that is a very, very important thing. So it's not old and stale, but it's very ancient, traditional, and ever fresh. Régi, ódon. So this much about Puranas. Later on, we shall return to some other aspects of this kind of sacred tradition. Today's topic is about the primary creation. It's called SARGA in Sanskrit. SARGA is how the basic elements of creation are manifested. It's a little dry topic compared to the pastimes of Krishna, but nevertheless we have to cover this because it gives
a very important foundation amiatt is, for hogy our legyen practical egyfajta philosophy. So let's elgondolásunk, hogy mik az alapjai ennek a gyakorlati filozófiának. This primary creation is explained in the ez az eredendő teremtés, hogy magyarázza meg a Srimad Bhagavatam. It is mostly discussed in the second canto, so leginkább a második énekben van erről szó. Hadd idézzem. The primary creation az of the 16 elements of material nature ami a 16 SARGA. Alapvető anyagi elemre. What are these 16 elements? It's also given. Ez a 16 elem. The 5 basic material elements like az 5 fire, water, anyagi elem, earth, tűz, air, föld, víz, levegő, sky or ether, éter, the sound, a hang, the form, a forma, the taste, az íz, the smell, and the touch. That is altogether az illat és az 10. Érintés, plus ezek eddig 10. The eyes, the ears, szemek, the fülek, nose, orr, the tongue, nyelv, and the touch, the skin is 15, plus eddig the 15, mind. És plusz az elme. So these are the elements. These are the 15 plus 1 elements of primary creation. Elem, of course, az eredendő we are a little confused because usually we think that humans have the capacity to taste, to touch the form, mert általában azt gondoljuk, hogy az ember az, aki képes megérinteni egy formát, how is it part of the primary creation? How is it part of the first creation? Well, on the cosmic platform, at the very beginning of the manifested universe, these basic fundamental elements and capacities are first manifested on the cosmic platform. Először ott so not in the human beings, but on the cosmic még nem akkor az emberi. And it is very nicely described in the second canto, so if somebody wants to find the details, please read. Tehát it gives you a complete view and complete explanation of these details, of these elements. So you can check. Mostly this is in the 10th chapter. Ez leginkább a 10. fejezetben található. But if we want to break down, if we want to analyze and understand the most important point here, és megérteni, the general point mik a legfontosabb pontok, we have to understand that the primary creation is hogy az elsődleges teremtés as an emanation. Mint emanation theory. Emanáció teória. You know, different religions, different philosophies try to explain creation in different terms, in different ways. Különféleképpen. Some schools say that God created azt mondják, hogy Isten teremtette a világot. Mások azt mondják, hogy a semmiből jött. So he can do that. But other schools, they say that there is no starting point for the manifested word. It's always hogy nincs kezdőpontja a világnak. In a created manifest phase and then in an unmanifest phase. Hogy so néha megnyilvánult, máskor megnyilvánulatlan a világ. Yet other schools, extreme schools will say that practically this is non-existent. Azt mondják, hogy gyakorlatilag a világ nem létezik, hanem illúzió. So these negative schools will deny ezek a negatív the existence iskolák of the world, tagadják a világ also létezését, of the individual, and a személyiség they will létezését is deny tagadják, the és végül existence of anything superior, bármilyen God, felsőbb higher rendnek a intelligence, létezését whatever. is tagadják. So these legyen az negative Isten, schools will say bármi nothing más. is there, nothing exists. Ezek a negatív iskolák azt mondják, hogy semmi nincs, semmi nem létezik. Mi pedig azt mondjuk, hogy minden létezik. On the absolute and also on the relative platform. Az abszolút és a relatív síkon is.
the created world, so to say, the primary creation, a teremtett világ, vagy az elsődleges teremtés egy valóság. It's an emanation from the divine reality. Az a lelki síknak a kiáradása. This is a very high class, és ez a kiáradás teória egy igen magas szintű filozófiának mondható. Más ősi filozófiák vagy iskolák szintén használták ezt a fajta magyarázatot a világnak, ezt a kiáradás elméletet. But this general view given in the Bhagavatam at the beginning, this general view is specified by Chaitanya Mahaprabhu. Nézet, because Chaitanya Mahaprabhu is it's a general notion, emanation, but how it works, this is the real question. And actually today we try to approach this how of the primary creation, how it happens. Hogy működik az eredendő, if we can accept that there is an teremtés. ultimate source of everything, as it is said in the Brahma Samhita, a Brahma Samhitában azt írják, Krishna Govinda is the ultimate cause of all causes. Then everything is a result. Everything is an effect. És minden ok következmény. Source compared to this ultimate first cause. Everything is secondary compared to this. Elsődleges oknak a következménye. So, Mahaprabhu declared that the emanation or the consequence a következmény is real. Is real. It's not unreal. So God is real, Isten and His valódi, creation is also real. És a teremtése szintén valódi létező. The cause and effect rule is called karya. The cause is karya. Kárjának hívják az okozatot. So to say. The cause results in the consequence. Az ok következménye, philosophy az eredmény. is Sat Karyavad. És Mahaprabhu filozófiája a Sat Karyavad. Real. A Sat azt jelenti, hogy valódi. Truthful. Igaz. In reality. Létező. Karya means consequence. Kárja következményt jelent. Means philosophy. Váda pedig filozófiát jelent. So we can say that according to the general rule of the Srimad Bhagavatam, hogy a Srimad Bhagavatam the energies are emanating from the ultimate source, Krishna, and vagyis, hogy az energiák Krishnából származnak, ezt Mahaprabhu szintén megerősítette. The result is real, hogy az eredmény valódi, philosophy, therefore we belong to this Sat Karya Vada. És ezért tartozunk Mahaprabhunak a Sat Karya Vada filozófiájához. Real effect, the realistic consequence, the school of realistic consequence. Beszél. Nevertheless, we know that the material creation, the material sphere is not the final reality. It's not mégsem a végső szféra, annak ellenére, hogy létező és valódi. Because it is a special energy of the Supreme. Mert ez a legfelsőbbnek egyfajta különleges energiája. And to be even more specific, excuse me for the dry data, but we have to specify. Ne haragudjatok a száraz információért. Mahaprabhu and his followers, the Goswamis, Mahaprabhu és követői a Goswamok elmagyarázták, hogy ez a Sat Karya Vád, vagy a valódi következménytana a manifestation or a little change, a revelation, an emanation. Egyfajta kiáradás, a legfelsőbből való kiáradás. There is a change in the absolute. In the absolute, there change. It cannot de anélkül, hogy a legfelsőbbben emiatt változás történne. Ha ez abszolút, hogyha a teremtés által az abszolút változna, akkor nem lehetne abszolút. Ezért Mahaprabhu azt mondta, the Supreme did not change, but hogy a legfelsőbb nem változik,
hanem hogy az energiái változnak. That Lord Vishnu, Krishna has three main types of energy. One, the tudjuk, inner, internal spiritual energy. Hogy az Úr Vishnunak háromféle energiája van, belső, közbülső és külső energiája. Lelki energiája a legbelső, ez a legfelsőbb, míg az anyagi, az alárendelt energia, és közte a Jiva Shakti. Ez a háromfajta energia. Parinama Vada. I know it's a little complicated, but we had to specify this. If the cause is real, tudom, hogy ez kicsit nehéz. The consequence cannot be unreal, right? So the cause and the effect, the source and the consequence are both real. That brings the reality of our philosophy. That gives the reality, the real nature, the positive nature of our philosophy. And also there are some points to consider here. Más dolgokat is figyelembe kell vennünk. Ahogy említettem, this creation, like the earth, water, hogy fire, az eledendő elemek are happening in a cosmic scale, on a cosmic scale. And it is said that Krishna has taken a Virat Purusha, or a kind of universal form, a cosmic form, so that all these different elements can reveal. And therefore, all the different planetary systems are part of this cosmic, huge cosmic body. The sun and the moon are the two eyes. The mind of this cosmic Purusha is the ever-changing moon, or the... Igen, hallom téged. Hallasz most? The breath of this cosmic person is the air. Hallatszik a magyar? My favorite is the creative force, or the poetic force. These are the small little birds. It's very beautiful. So everything that is manifested is somehow connected to this Purusha, to this divine cosmic personality. And what is important here is that the elements are not only on the human platform, but on the cosmic platform as well. Ezek az elemek nem csak az emberi szinten vannak jelen, and what is very important on this huge list of identity, like planets, this bodily part, the animals, or that bodily part, it is said that the humans are the shelter of this cosmic form. Hogy az ember, so we can also say, just for easy understanding, that God creates humans so that he can take shelter with them. It's a very nice az Isten concept. Azért alkotja az embert, the human beings are so dear to Krishna that he's ready to go with them, ready to stay with them. That means the humans are the shelter of this cosmic form. Why? Because the source and the result, the origin and the consequence are both real. God is real, mind a kettő humans are igazi, valódi. Supreme soul is real, az ember is, the individual soul is also real, is valódi, az egyéni and they lélek is belong valódi. together. They belong. There is an original bond between Ez az eredendő kötelék. So, also, if we go a little bit further, hogyha kicsit tovább megyünk, it is said in our Rasic theory that the object of divine love is Krishna Govinda or Srimati Radharani, the divine couple. They are the object of the approach of a devotee. Radha Govinda, and ez egy baktának a the shelter of this divine love, or the capacity to love, vagy a szeretetre való kapacitás in the soul. So this is the shelter of this divine love. It's very beautiful.
Ez az oltalma az Isten szeretetnek. Nagyon szép ez is. So Krishna is ready to take the company of the loving devotees. Tehát Krishna hajlandó a szerető bakták társaságát élvezni. Of the human being, the individual human being. Why? Hajlandó elfogadni because they have something az egyén, in common. Az egyén szolgálatait, mert van valami közös bennük. A teremtett és a teremtőben van valami közös. A természetük lelki. Ezért van esélyünk, hogy a legfelsőbbel kommunikáljunk. Atmanam atmana, by the soul, by your own individual soul, you can approach the supreme soul. So az egyéni lélek meg tudja közelíteni a legfelsőbbet. Motivate the best part of you, and with this you can achieve the supreme perfection. Így közelíthetjük meg a legfelsőbb tökéletességet. Vishnu, Krishna, they are the shelter of everything. Ők mindennek az oltalmai. All the manifestation is in the body of Mahavishnu, right? Minden Mahavishnu testében van benne. Is expanded from Mahavishnu's body. Minden az ő testéből árad ki. When Mother Yashoda was checking vagy amikor Krishna, whether he had taken leellenőrizte, hogy Krishna evette földet, mit látott Krishna szájában. He saw a cosmic vision inside the mouth of a small little boy. That means Krishna or Vishnu, they are the shelter of everything. Everything is inside minden létezőnek az oltalma, vagyis minden benne van jelen. Specifically the shelter of the az ember pedig, and a devotee is specifically the shelter of divine love. So beautiful. A bakta pedig az Isten szeretetnek they can establish their connection. We can establish our connection. This is very, very high and very, very beautiful. És nagyon szép. And why is it possible? Gondolat. Because the miért lehetséges ez? If we say mert a következmény valós. Individual soul ha azt mondjuk, hogy az egyéni lélek like a dependent reality olyan, mint egy supreme source, valamitől függő, vagy a legfelsőbbtől függő that means we valóság. That means we are part of not of the material sphere. Ez azt jelenti, hogy nem a lelki valónak, vagy nem az anyagi valóságnak a részei, the divine word, the divine reality. hanem a lelki világnak, put it very simply, we a are lelki not valóságnak. Ezt egyszerűen úgy is mondjuk, hogy nem a test vagy nem az én. Ezt nagyon könnyű mondani, de milyen mély tartalom van mögött. Ez az elsődleges teremtés is már valami nagyon magasról szól. In two ways. You can explain it from the origin, egy dolgot kétféleképpen tudsz megmagyarázni. Vagy az eredetéből kifolyólag, vagy az eredményéből kifolyólag. So now we can see what is the purpose of this primary creation. Hogy ennek az eredendő teremtésnek mi a következménye. The working functions, minden and the érzék, mind a működő érzékek, the cosmic az elme, and on the individual platform. Why? In order to find your way back home. Ez csak is azért lett megteremtve, hogy az ember megtalálja the senses, the understanding, the intellect, az értékek, the mind, the loving capacity of the soul is given in order a léleknek a szeretetre való kapacitása mindarra való, this is the megtaláljuk a hazafelé vezető útunkat. This is the purpose. So far we were discussing the origin. Beszéltünk az eredetről. Now we discuss the purpose. What is the purpose of creation? The primary purpose of the primary creation is to help the jivas, is to help the souls to find their way back home, back hogy to Godhead. segítsen a lelkeknek abban, hogy hazataláljanak. Explanation. Why? Because this relative, created, manifested universe, the vast universes, we can say, also serve the purpose of divine leelas. Some specific leelas are manifested here. A helyszínei Krishna uses the material
creation, so to say, also for his pastimes. It's a very divine purpose of the creation. Helyszínként is használja how it started by an urge. And we shall discuss later all these different factors and all these different topics that are discussed. Mindezek a témák vagy faktorok, Today we had covered the primary creation. How the elements, how the senses, how the functions and the mind were created. Tárgyaljuk, hogy a különféle anyagi elemek, az érzékek, Don't forget, az elme, hogy the source szolgálják and the result, the consequences, both ezt az real. okot. The Srimad Bhagavatam declares that Krishna is the supreme personality of Godhead. És hogy a Srimad Bhagavatam kijelenti, hogy Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége. Arról is beszéltünk, hogy a Srimad Bhagavatamban Krishnának a klasszikus ketteléseit is megtaláljuk. The best of ourselves. Ezért adjuk magunkból a legjobbat. Identity, we can find our connection with the Supreme. These two words belong together. There is an original connection between us and the Supreme. A legfelsőbb és a lélek között van egy eredendő kapcsolat. The goal of spiritual life, a lelki életnek a célja is simply to revive this original consciousness. Annyi, hogy a lelki tudatot felébresse az ember, Ezzel rendelkezünk, és and finally, let me quote one verse végül hadd idézzek egy verset a Srimad Bhagavatamból. It is also coming from the second canto. Ez is a második énekben található, és így szól. What is the use of a long life? Mi a hosszú életnek az értelme? If we waste it, ha elhanyagoljuk, ha elfecséreljük, one moment of purified consciousness is more precious. Egy pillanat a tiszta tudatban eltöltve, we can start our journey searching for the goal of our life. Többet ér, mint egy egész elfecsérelt élet, mert akkor az ember el tudja kezdeni keresni az élet végső célját. Mi az értelme egy hosszú életnek, hogyha azt csak elfecséreljük? And we repeat what we had perceived ezt a lehetőséget elfecséreljük, creation cycles in the previous lifetimes that we had spent here. A korábbi életeinknek a hibáit. Better to have one moment jobb, of purified az ember csak egyetlen egy pillanatot is eltöltsön tiszta tudatban, mint egy első lépés ennek a hosszú utazásban megtett első lépés, to find the supreme goal of our life. Hogy megtaláljuk az életünknek a lelki célját. Thank you so much for the attention. Köszönöm szépen a figyelmeteket. In this way you helped me a lot to remember what I have learned. Segítettek abban, hogy emlékezzek arra, amit lelki tanítómestereimtől megtanultam. Please stay connected. Next time we shall discuss the second main topic következő of the Srimad a Srimad Bhagavatam második fő témáját fogjuk tárgyalni, ami a másodlagos teremtés. The primary creation. Next time we shall cover the secondary creation. And finally, let me offer my respects to our spiritual masters, hadd ajánljam hódolatomat lelki tanítómestereimnek, és nektek is, a hallgatóságnak. Lelki életetekben sok sikert kívánok. Srila Gurudeva ki. Jai. Jai. Maybe we can unmute all. Jai, Jai. Jai, Jai. Radhe, Radhe. Radhe, Maharaj. Thank you. Haribo. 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 So nice. Radhe, Radhe. Radhe, Radhe, Maharaj. Oh, you are here. Oh my God. Radhe, Radhe. Stop the lights. Radhe. Oh, so nice. Warm embrace. Very nice, very nice, Maharaj. Thank you. When are you coming to Croatia? You don't see me there? I'm there. I'm sitting with you. Yes. Physically. I will come. Jai, Rasika, you are also here. Thank you so much.
Te hol vagy most, Rasika? Angliában. Oh my God! Azt hittem, hogy itthon van. Akkor te otthon vagy otthon. Igen, jó lenne. Remélem, hogy majd menni valamikor. Örülök, hogy itt vagy velünk. Köszönöm szépen, és annyira jó ez a lehetőség. So,